az MLS semmivel többet nem tud ezekről az ügyekről, mint a közvélemény. A távol-keleti és a kelet-európai bajnokságok összeomlottak. Visszamentem ugye Pestre, és úgy néztek rá a kollégák, hogy hát én biztos, hogy ezt kitaláltam, ez nem igaz. Oda mentem az egyik szereplőhöz, a Karesz által említett egyik játékoshoz, és 4 szem közt beszéltem, és elmeséltem, hogy mit hallottam rólad. És Gyuri, te hiszel, te elhiszel ezt? Most végre kiderült az igazság. Igen. Öngyilkos lett Kutasi Róbert, a Reac foci csapatának klubigazgatója. A 48 éves sportvezető és sportújságíró az elmúlt években élharcosa volt a fogadási csalások elleni küzdelemnek. Kutasi Róbert ismert sportújságíró és a Rákospalotai foci csapat, a Reac klubigazgatója volt. Többek között az ő kezdeményezésére szigorította a bundázással kapcsolatos fegyelmi szabályokon a Magyar Labdarúgó Szövetség. 11 éve dolgozott a klubnál, a csütörtöki Nemzeti Sportban még interjú jelent meg vele, azt mondta, vége az életemnek, amiért harcoltam, mind semmivé vált. Abban a klubban gyűrt maga alá mocsok, amelyért dolgoztam. Együtt csináljuk a filmeket, és kiderül, hogy ha valaki valamit csalna, akár a pénzügyekkel, akár mivel, én nem lennék öngyilkos, az biztos. Hát azt mondom, hogy hát csalódtam benned, mit tudom, XY. De hát azért nem vágnál fel az ereimet. Tehát egy életvidám, szereti az életet, tök jókedvű ember, azért, mert kiderül, hogy 8 játékos a bundázott. Tehát egy foci csapatban azért változnak az emberek, változnak a játékosok, stb. Hát kész, hát akkor megyünk tovább. Arról beszéltünk, hogy a hitelességről szól az egész, hogyha hát a nem, foci a tisztességről szól az egész, alapja, semmi sem az, aminek látszik. Igen. Ez Bunda meccs. Ez? És már nem tudok úgy meccset nézni, hogy ne lenne az. Lassú meccs, vagy nem? Csak én láttam el? A Fixed Soccer meccs hiszen nem volt rajta ez a meccs, azt megnéztem. És kaptatok még egy gólt? Remélem ezt arra fogadták meg ezt a meccset, hogy 0-1 van, tehát a vendég vezet, és a másik fél időben mi nyerünk, annak mondjuk örülnék. Akkor nem is kérdezik, nem akkor bízol, hogy jól játszanak, hanem akkor, hogy olyat fogadnak, ami neked jó. Igen, az most már jó lenne. Őszintén szóval én a magam részéről nem foglalkozok vele. Nézd, szurkolni jövök ki. Beöltözök lila-fehérbe, ez egy amolyan szertartás. Ha elmész templomba, akkor se foglalkozol vele, hogy van-e Isten vagy nincsen. Itt van az erős Károly. Játszott itt Újpesten, bevallotta, hogy bundázott. Szerinted itt Újpesten bundázott? Nézd, ő neki, ha a lábát levágták volna, nem tudom, láttad-e a Gyaloggalop című filmet. Nem volt semmi, akkor is harcolt. Urbán Flórián ugyanolyan volt. Úgyhogy itt ő, hogy Újpesten meccset eladott volna, azt kétlem. Konkrétumot ugye senki nem tudott. Mindig csak ugye ilyen, most ez lehet pletyka. Találkozott a bundával az elmúlt 15 évben, vagy 20 évben, amióta edzősködik? Hát hál' Istennek engem soha senki nem keresett meg, nem is tudtam róla, hogy játékosaimat megkeresték. Hazajöttem 2006-ban, és nem találkoztam soha ilyesmi jelenséggel. Mindig beszéltünk azért erről az öltözőben. És volt olyan meccs, amiről azt gondolta, hogy ez valószínűleg bunda meccs lehet. Hát igen, az előfordult, amikor a NB1-es edző voltam, akkor ez nagyon-nagyon ott volt a köztudatban, és nagyon sokat beszélgettünk erről az edzők között is, ment ez a beszélgetés. Egy Fehérvár Honvéd mérkőzésnek a megelőző estéjén 4 játékos a
az egyik budapesti bevásárlóközpontba véletlenül összefutott, és beszélgettek. Behívtuk a játékosokat, akik négyen négyféle történetet meséltek el azzal kapcsolatban, hogy mi hangzott az atipikus beszélgetésen el. Dr. Szíben László, egykori labdarúgó, a Magyar Labdarúgó Liga vezetője 2003 és 2005 között. Volt olyan játékos, aki meg sem szólalt, mert azt mondta, hogy ő nem kíván nyilatkozatot tenni, csak kizárólag az ügyvédje jelenlétében. Felfüggesztette a liga akkora játékjogát ezeknek a játékosoknak. Minden voltam, csak fehér ember nem ebben az országban. Mindenki azt mondta, hogy a doki elfelejtette azt, amit a jogi egyetemen tanult, mi van az ártatlanság vélelmével, és a többi, és hát ez a fajta furcsa környezet, ez számomra nem szimpatikus, ezért én nem foglalkozom ma már a futballal. Lehetett látni, hogy a Balkán felül elindult egy folyamat. De ezt ma lehet látni utólag. Klubok. Ezt ma lehet látni utólag. Dr. Elbert Gábor, 2006 és 2008 között sportért felelős államtitkár, majd az MLS főtitkára 2008 és 2009 között. Tehát én azt gondolom, amikor a háborúkat elemeznek, közben nem látják. Közben a hadvezér, mert aki benne van, az látja. A többiek utána, mint történelmet elemzik. Az nem ugyanaz. Az én számomra a legmeglepőbb, és azt őszintén mondom, hogy a legvérlázítóbb az volt, amikor az olasz tulajdonos, aki egyébként pénzét nem kivélve, és nyilvánvaló, ezt köszönhet neki a Budapest Honvéd költötte, de föltett. Itt mindenki bundázik. Tehát így volt tehát ez volt az egésznek az ántréja, hogy itt, aki ebbe a magyar futballba dolgozik, az csak csaló lehet, csak bűnöző lehet, csak simlis lehet. Ez volt az olasz tulajdonosnak a véleménye? Igen, tehát igen, tehát ez volt. Mint úgy egyébként unblock futballról is. De akkor miért fektet be valaki? Föltűnnek mindenféle nagyon kétes hír, délszláv vállalkozók, föltűnnek olasz vállalkozók, hogy mindenféle maffia kapcsolatok jelennek meg, tortákkal, stb. A magyar futball öltözőiben, folyosóin. A sport és azon belül a futball az gyűjtőhelyen, nagyon sok szemetet ide a szél össze tud húzni, de ez nem magyar specialitás. Az nem teszi tönkre a magyar futballközeget, hogy klub tulajdonosok, vezetők, azok börtönbe kerülnek, ugye. Ott nagyon sokan Békés Csabán is megfordultak, volt egy háborús bűnös, akit később aztán Horvátországba letartóztattak, aki Békés Csabának volt a tulajdonosa. Szegeden volt a Nagylaki Kálmán, de mellette dolgozott egy nagyon kétes hírű szerb üzletember. Ezekről mi a véleménye? Az országot nem teszi tönkre, hogy politikusok különböző pénzeket visznek el. Most erre mit tudok én mondani? Tehát akkor a focinak is kereszt, meg az országnak is kereszt? Most az, hogy focinak kereszt, az országnak kereszt, most erre mit tudok mondani? Interjú alanyunk készségesen beszélt stábunknak a fociról és a bundáról. Egy-két konkrét kérdés után gyanút fogott. Néhány nappal később, amikor nyilvánvalóvá vált számára, hogy mit tudunk, ügyvédjével letiltotta az interjút. Más kérdésünk meg nagyon most nincsen, erről forgatunk filmet. Így önök most nem láthatják az igazi arcát, más műsorokban azonban gyakran találkozhatnak vele. Amint megjelent a tipmix lehetősége Magyarországon, azóta mindig voltak arra utalások, hogy egy-egy mérkőzésen érdekes eredmények születtek. Erről elkezdett egy blogot írni, pont az ilyen gyanús ügyekről. A blogot azért kezdtem el írni, mert a pályafutásom során, újságírói pályafutásom során nagyon sok olyan dologgal találkoztam, amikről mindenki tud, amiről beszélnek, amikről akár még cikkek is születtek, amik aztán nem jelentek meg, mert egyrésztről, amikor arra kerülne a sor, hogy ezt
a főszereplők vállalják a nevükkel, akkor ez soha nem történik meg. Másrésztről ezek azért komoly érdekeket is sértenek. Én név szerint megemlítettem őket, úgyis tudja mindenki, hogy kiről van szó. Nem azt írtam le, hogy ő elkövette ezeket a cselekedeteket, hanem hogy gyanúba keveredett. Egy meccs a sok közül, amelyet a gyanú szerint manipuláltak. Itt a meccs vége előtt a magyar bíró nem adott meg Bolíviának egy gólt, viszont az indokolatlanul elnyújtott hosszabbításban az argentinok betaláltak a hálóba. Pont úgy, ahogyan fogadtak rá a mérkőzés utolsó 5 percében. Mikor őt előzetesből háziőrizetbe helyezték, akkor megkeresett engem. Kaptam egy nagyon szép SMS-t. Az SMS az így szól, hogy elsősorban te nyalhatod ki a te kis csíra. Ha találkozunk, úgy anyádat is, te büdös gyökér. Egyébként a telefonszám számomra teljesen ismeretlen volt, szerencsére Selmeci Krisztián a saját nevével aláírta, hogy ő küldte az üzenetet, csak hogy tudjam, hogy a mihez tartás véget. Nem fél? Nem. Fehér György mondta az én nevemet, vagy... Igen. Ja, igen, ő elmesélte ezt a történetet, de ön erről nyilatkozott is több helyen, hogy ez igaz. És gondoltuk, hogy jobb mind a két felet megkérdezni, hogy mi történt, hogy történt. Köszönöm szépen, nagyon visszautasítanám ezt a lehetőséget, jó? Viszont majd megnézem a filmjüket, ha elkészül. Azok az emberek, akikre a gyanú árnyéka vetül, egyáltalán nem úgy néznek ki, mint akik megrettennek az igazságszolgáltatástól, hanem visszatámadnak és ügyvédi leveleket küldözgetnek. Tehát minden esetben, amikor valamilyen konkrét gyanú fogalmazódik meg, akkor mintha egy nagyon szervezett védőháló óvná ezeket az embereket. Ezzel kapcsolatban nem szeretnék semmit mondani, se nyilatkozni, se hang, se telefonon, sehogy. Aha. Jó. Hát a pár történt, hogy beperelem a kék. Aha, tehát aki téged meggyanúsít, az bepereled. Hát aki meggyanúsít, vagy olyat ír, vagy olyat csinál, üzélem, hogy megkérdezem, sok kukést. Aha. Jó, de nem szeretné a kamera elé állni. Honnan volt neki arra pénze, hogy elmenjen a 5 csillagos hotelba, meg Amir közésre? Honnan volt neki arra pénze? Hiszen az MB3-ba, meg alsóbb osztályban nem kerestek annyit se, egyetlen egy klub se, meg játékos se, meg edző se annyi pénzt. Engem egy meccsen sem hoztak összefüggésbe. Hát, hogy megnéztem egy meccset, az meg úgy tudom, hogy nem tilos. Visszatérve még egy esetre, engem megkért egyszer arra, hogy menjek, vegyek neki egy plazma tévét, több mint 1 millió forint értékben az én nevemre, és nekem adott volna 100 000 forintot. Kérdem, honnan volt neki arra pénze? Itt olyan nagy összegek mozognak, és egy-egy ilyen fogadási csalónak gondolt embernek olyan 100 milliós villái épülnek például Magyarországon, hogy én szerintem komoly gazdasági tényező az az összeg Magyarországon is, ami ebben a bizniszben forog, nyilván teljesen illegálisan és minden adózás nélkül. Itt az a probléma, hogy itt a kis embereken próbálják a port elverni, és a nagy emberek pedig röhögnek magukba, tudja? De kik a nagy emberek? A nyomozók 12 helyszínen csaptak le egyszerre bizonyítékokat, és nagyjából 100 millió forintnyi készpénzt is lefoglaltak. Azt mondják, hogy ahol kevesebb pénz van a futballban vagy a sportban, ott nagyobb a kísértés, ugye, hiszen kisebb pénzzel is meg lehet valakit vesztegetni. Magyarországon a futballban, más országban különösen nincs túl nagy pénz, tehát itt ez előtérbe kerülhet, de hogy miért a Magyarország? Szerintem amennyire van Magyarországon, szerintem máshol is van ennyire, gondolom. Egy átlagember, aki dolgozik és nem kap fizetést 4-5 hónapig, és oda megy hozzá valaki kívülről egy másik gyárból, és megkeresi valamilyen formában, akkor lehet, hogy ő is elgondolkozik azon, hogy adj Isten, ezt valamiért kell csinálnom, hiszen van családom. Átlagban mennyit kezd egy MB2-es játékos? Hát, mint egy jó szakmunkás, körülbelül. Tehát ilyen 100 000 forint? Hát az mondhatjuk talán alapoknak. 100 000 forintot keresnek. Tanár 30 év után meg 80 000. És abban azt követően, én pont ezt kérdeztem, most én a Pécsi Tudományegyetemen vagyok főállásban. Ha én pénzt kérnék egy hallgatótól vizsga előtt, akkor agyonlőnének nyilvánosan Pécset, ugye? Teljes joggal. Pedig a fizetésem adjunktusként az kisebb, mint egy NB1-es fiatal futballistának. Tehát én azt gondolom, hogy ez nem jogosít föl senkit. Tehát a szabad döntése, hogy ő futballozik és ennyiért, ha ebből nem tud megélni, akkor el kell menni dolgozni. Eléggé úgy tűnik, hogy
magyar hatóságok, hiába volt millió jel arra már 5 évvel, 8 évvel, 10 évvel azelőtt, hogy nagyon gyanús dolgok történnek a magyar futballban. Még egyszer mondom, a kívülálló számára itt tűnt, a magyar hatóságok egyáltalán nem foglalkoztak ezzel. Mindig akkor kezdtek el valamilyen ügyben nyomozni, vagy akkor lett valamilyen kézzelfogható eredménye a nyomozásnak, amikor külföldről valaki valamilyen nyomást gyakorolt a magyar hatóságra, vagy olyan információk láttak napvilágot külföldön, ami után már nem lehetett nem tudomást venni róla. K. Zsolt, a nemzetközi bundaügy 10 magyarországi gyanúsítottja közül a 6., akit letartóztattak. Azzal védekezik, hogy nem követte el a terhére bűncselekményt. Legutóbb Acél Zoltánt, a Haladás labdarúgó csapatának vezetőedzőjét vitték el bilincsben a rendőrök, vesztegetéssel gyanúsítják. A futballisták valamennyien tagadják, hogy mérkőzések eredményeit befolyásolták volna. A bohómi ügyészség vizsgálata és az MLS feljelentése után kezdődött a nyomozás Magyarországon. A Dominót azonban 2011. februárjában egy finnországi letartóztatás indította el. A rutinellenőrzés során lebukott szingapúri férfiről kiderült, ő az egyik főszervezője a fogadási csalásoknak Európában. A férfi hívás listáján magyar telefonszámok is szerepeltek. Az egyik mobil egy Zoli nevű férfié, akitől Perumálnak több nem fogadott hívása volt február 2. felében. A másik magyar szám mellett a Leach név szerepelt. K. Zoltán a nyomozók szerint a távol-keletről irányított nemzetközi bűnszervezet magyar kulcsfigurája. A nyomozók 12 helyszínen csaptak le egyszerre. A gyanú szerint a játékosok és a bírók mérkőzésenként 10-20 millió forintnak megfelelő összeget kaptak azért, hogy manipulálják a magyarországi és nemzetközi meccsek végeredményét. Már csak nem egy csapatnyian, 10 vannak előzetes letartóztatásban. Március 28-a van, 2:30. Hány gyanúsítottja van ennek az ügynek? A napot 29-el kezdtük, de 31-el fejezzük be. Néhány hete a szingapúri Straits Times oldalán megjelent egy hír, ami szerint a finn hatóságok február végén átadták Magyarországnak azt a szingapúri férfit, akit online fogadási csalások irányításával gyanúsítanak. Ezt követően gyorsultak fel a letartóztatások. A hatóságok több mint 12 reacjátékos gyanúsítottak meg néhány hét alatt. Az a név, hogy Wilson Rai Perum, mondd valamit. Igen, mond. És ki ő, vagy mit lehet róla tudni? A nyomozás érdekében ezen kívül, hogy én tudom, hogy kiről van szó, nem mondhatok semmit vele kapcsolatban. Mellőled vittek el játékosokat, ezt hogy érzed meg, vagy hogy történt ez az egész? Kedden 9:30 lett volna edzésünk, amikor is bementem az öltözőbe pár perccel 9:30 előtt, és megbeszélés közben szólt a portás úr, hogy várnak rám. Kijöttem, és mondta 3 civil nyomozó, hogy 2 játékos, ami jöttek, és el is vitték az öltözőből őket. Borzasztó volt, de aztán még 2 nappal később történt, ahhoz képest az még semmi nem volt. Öngyilkos lett Kutasi Róbert, a Reac foci csapatának klubigazgatója. Miért vagy most fekete ruhában? Mert készülök a Kutasi Róbert temetésére. Gyászolom. Vajda György, a Nemzeti Sport oknyomozó újságírója. 8 éve kutatja a fogadási csalásokat. Sajnos egy jó havert veszítettem el. És úgy megyek a temetésre, hogy nem tudom megmagyarázni, hogy miért következett ez, miért lett öngyilkos. 11 éve dolgozott a klubnál. A csütörtöki Nemzeti Sportban még interjú jelent meg vele. Robit fölhívtam délután 3 órakor, hogy Robi, van egy hírem, sajnos rossz, mind a 6 játékost előzetes letartóztatásba helyezte a bíróság. Azt mondta Robi erre nekem lesújtva, hogy hát sejtettem, tudtam. Nem telt el 1 óra, még ebédeltem, útközben voltam, ő hívott, és azt mondta, kérdezte, hogy megírtad már a cikket? Mondtam, még nem, de még nem is vagyok benne szerkesztőségben. Azt mondja, ezt még írd hozzá, légy szíves. És akkor tulajdonképpen lediktált egy búcsú levelet. Azt mondta, vége az életemnek, amiért harcoltam, mind semmivé vált. Abban a klubban gyűrt maga alá mocsok, amelyért dolgoztam. És akkor észbe kaptam, és könyörögtem neki, Robi, ne marháskodj, hát minek van vége, hát családod van, feleséged van, ne hülyeskedj. Azt mondta, hogy ennek így nincs értelme.
egy 3-4 nevet kell említeni, aki az én edzői pályafutásomban hát nagyon aktívan részt vett, akkor Robit az elsők között tudom említeni. Simon Tibor halála után Kutasi Róbert lett a legközelebbi barátod, vagy fogadott édesapád? Vagy? Igen, mondhatjuk így is, hogy nekem Robi, amikor Tibi meghalt, legalábbis a kórházban, utána engemet felkarolt. Giovanni Carlos, megszállott szurkoló, Kutasi Róbert pártfogoltja. Milyen embernek ismerted meg? Robi? Hát a Robi csak egy szóban, olyan, mint egy bor. Szó szerint mindent, amit elképzelni lehet. Nemes, tiszteletre méltó, szerény, akkor a legnagyobb odaadással ápolta a magyar futballt. Ott volt a tűz közelében mindig ráérzett arra, hogy mi az az aktuális ügy, amiben neki segíteni kell, aminek a révén őt komolyan veszik, tehát tényleg meglepően magas körökben is elfogadták őt, és jó kapcsolatai voltak. Én Robit nagyon jó embernek ismertem meg, egy igazán őszinte, szeretnivaló, szeretetre méltó embernek. Ez nem jelenti azt, hogy én az összes cselekedetével egyetértettem. Kutasi Róbertet egyébként mióta ismered? Jó régóta ismerem, hiszen ő mint volt játékos, aztán később újságíró lett, és 90-es évek végén kerültünk igazából egymáshoz közelebb, és azóta talán mondhatom, hogy jó barátságban voltunk. A Bunda ügyekről is beszéltetek? Nem. Erről igazából az elmúlt 3-4 hétben lett ez téma Reasznál, amikor is 2 játékosomat elvitték. Robi úgy Isten igazából benn volt az öltözőben, magába ülve, és mondom, szia Robi, mi a helyzet, hogy vagy? Mondja, hogy jól van. De látszott rajta, nagyon el volt kenődve, nagyon maga alatt volt. És akkor odaültem mellé, és mondtam, beszélgessünk. Mondtam, hogy üljünk le, beszélgessünk, mert láttam, nagyon el volt kenődve. Tudtam, hogy mi a gond, hiszen egyértelmű volt a helyzet. És mondta, hogy erről nem tud nyilatkozni semmit se. Semmit nem tud mondani. Egyfolytában csak ez jár az agyamban, amióta meghalt, hogy miért. Azt tudni kell, hogy Robi élete volt ez a klub. Ez, hogy ezt tette, döbbenetes, mert még egyszer mondom, a legeslegutolsó ember lett volna, aki ezt feltételeztem volna. De mivel magyarázod? Nem tudom, nem is szeretném megtudni soha. Nem szeretnéd megtudni? Az milyen érzés lenne, mint edzőként, hogy kiderülne, hogy mit tudom én, a fél évvel ezelőtti bajnokit, azt 3 játékos leadta. Hát nézd, borzasztóan csalódott lennék, de még egyszer mondom, ezt nem tudom elképzelni. Ha kiderülne, akkor az fájna, és becsapva érezném magam, de nem fog kiderülni, mert alattam nem hiszem, hogy volt ilyen mérkőzés. De ha kiderülne, nem ugranál le a 16. emeletről? Nem. Ő benne volt az MB2-es bizottságban. Az elnöke volt az MB2-es bizottságnak. Akkor kiderült egyre több Bunda ügy. Erről beszélgettek az elmúlt... Igen. Szabálymódosítási javaslata is volt. Szigorításra. Kutasi, mint újságíró, nagyon sok cikket írt a Bunda a bundázás ellen. Egy korábbi játékosa elmondása szerint a Reac öltözőjében a meccs előtt kéz- és lábtöréssel fenyegette meg azokat, akik bundáznának. Egy rendkívüli présbe kerül az az ember, aki ilyesmit képes elkövetni, tehát valami elől menekül, valami ember fölötti félelme van. Hogy mi lehet az oka, egyszerűen nem tudom. De lehet, hogy ő is érintett volt. Hát ki tudja, fene tudja. Lehet, hogy éppen azért is csinált ezt a döntést, hogy ne tudják az emberek pontosan, hogy mi lehetett. Én ennek a csapatnak a csapatkapitánya voltam, és számítottam rá, hogy biztos, hogy be fognak vinni, hogy meghallgassanak. A hírek szerint tagadtál, nem mondtad. Nekem nincs mit tagadnom, mert soha semmiben nem vettem részt, soha senkivel nem beszéltem ilyenről, mindig is utáltam az ilyet. És akkor szerinted azt, hogy most 12 embert meggyanúsítottak a Reacból, az valamilyen összeesküvés, vagy mindenki benne volt, csak téged néztek hülyének, vagy te voltál az, aki semmit sem tudott az egészről? Nem tudom, én ezt soha nem tudtam elképzelni. Tehát állandóan idegeskedtünk a pályán is például a Nyerges Krisztiánnal elől, hogyha 2 csatára játszottunk, hogy néha olyan gólokat kaptunk, hogy eszméletlen rúgtunk egyet, akkor megint gyorsan kaptunk, tehát így az ember a hírek után már elkezd gondolkodni, hogy tényleg tehát történtek olyan dolgok, de nem tudtam arra gondolni soha, hogy most ebből valami lenne. Most már el tudom képzelni.
Hát olyan dolgok történtek, hogy például a rendőrségen is elmeséltem egy Kecskemét mérkőzést például, hogy tök jó ment a játék, 2 gólt rúgtam és lecseréltek. Pedig tök jó ment a játék. Tehát ilyenkor kezd el az ember így gondolkodni ezeken. Aha. És ki cserélt le, ki volt akkor az edző? Kutasit milyen embernek ismerted? Én nem szeretnék a Kutasiról beszélni. Utólag azt mondták nekem többen, hogy a Robit megfenyegették életveszélyesen. Méghozzá nagyon keményen. Kik? Nem tudom. Valószínű olyan emberek, mert sokat tudott. De honnan tudhatott sokat? Újságíró. Benne van újságíró, és az újságírók nagyon sok mindenbe egyeznek. Na jó, de vannak olyan újságírók, akik talán még többet tudnak nála, és azokat nem fenyegetik meg. Tehát ő valami benfentes dolgot tudhatott akkor, nem? Valószínű. Valószínű. Csak hogy én ezt nem tudom, hogy mi volt, mert hogy a Robi nekem nem mondta el. De ha fenyegetik, akkor egy erős ember, jó kapcsolatai vannak, akkor miért nem a rendőrséghez fordul, miért magát öli meg, hát magát bünteti. Tehát, hogyha ez... Talán mert ezt akarta, hogy a sors így legyen neki, hogy a vér lemossa magáról a mocskot. Én azokkal vagyok, akik még azt sem tartanák túlzónak, vagy tartották volna túlzónak, hogyha a Magyar Labdarúgó Szövetség másnap azt mondta volna, hogy akkor fejezzük ezt be, mert ennyit nem ér. Mostantól nincs bajnokság, nincs NB1, nincs NB2, nincs válogatott, nincs semmi, mert nem ér annyit ez az egész, hogy emberéleteket áldozzunk érte, jobbára magunk sem tudjuk, hogy pontosan miért. Most már 8 éve foglalkozom az üggyel, nem tántorított, Robi halála nem tántorított el, ezt csinálni kell tovább. Igazából ezt az igazságot keresem, hogy valóban létezik a magyar futballban fogadási csalás. Nem személyek ellen, nem XY ellen harcolok, nem harcolok senki ellen, az igazságért harcolok, meg azért, hogy tiszta legyen a futball. A fogadási csalások a Tipmix megjelenése után szaporodtak el. Az ezredforduló után egy balkáni eredetű maffia tartotta kezében a szálakat. 2003-ban Szíben László a liga elnöke tett elkeseredett kísérletet a csalások megállítására. Felfüggesztette a liga akkora játékjogát ezeknek a játékosoknak. Minden voltam, csak fehér ember nem ebben az országban. Mindenki azt mondta, hogy a doki elfelejtette azt, amit a jogi egyetemen tanult, mi van az ártatlanság vélelmével, és a többi. A liga 2003-ban Hamar István és Pomper Tibor játékjogát függesztette fel. Pomper Tibort 2012-ben a központi nyomozó főügyészség 2008 és 2009-ben lejátszott meccsel gyanúsította meg. Pomper elismerte, hogy manipulálták a mérkőzéseket. Vajda György legendás spirálfüzete, az ugyanúgy megfordult az MLS elnök asztalán, mint a rendőrség különböző szintjein, már 5-6 évvel ezelőtt is, mint aztán később, amikor nagy hírnévre tett szert, csak éppen nem foglalkozott vele senki. Mindenki azt mondta, hogy hát ezzel nem kell foglalkozni, meg ez nem így van, meg ez hihetetlen, meg ezt most hagyjuk. Na jó, de mi is az a kockás füzet? Létezik egy úgynevezett kockás füzet, erről hallott? 8 évvel ezelőtt így szinte napra pontosan csörgött a régi szerkesztőségben a telefon, titkárságon, a főszerkesztőt kereste egy eléggé furcsa hang, akkor csak én voltam bent, megkérte, hogy vegyem már fel, beszéljek ezzel az olvasóval, és akkor beszéltem ezzel az úrral. Először olyan sztorival tudna szolgálni, amelyre az egész Európa fölkapná a fejét. Fogadási csalásügyben tartotta magát jól értesültnek. A sokadik telefonbeszélgetés után arra kértem, hogy ne csak a múltból mondjon megbeszélt vagy manipulált eredményeket, hanem mondja meg jövő héten, melyiket manipulálják. És akkor elmondott nekem 2 mérkőzést, egy a Győr ZTE bajnoki mérkőzés, 2004-ről beszélünk, és a Magyar Kupa elődöntő Budapest Honvéd ZTE visszavágó mérkőzést. És valóban úgy lett. Eto nyert Győrbe az ETA ellen
és az ZTL kikapott a Honvédtól a kupa elődöntőjébe. Úgy, hogy a félidőben még vezetett 1-0-ra. Itt egy ilyen Karesz nevű ember nyilatkozott a Vajdaságból, Szerbiából, aki sportvezető volt, hogy ismer ön egy ilyen Karesz nevű embert? Na ettől kezdve vált igazán izgalmassá, és már ilyen meseszerű történet, és abban maradtam ezzel a Karesszal, aki csak Kareszként apostrofálta magát, hogy beülök az autóba és kimegyek hozzá Szerbiába. Vajda Györgynek ez az ismeretlen férfi egy kockás füzetet mutatott, amiben 26 bajnoki, egy magyar kupa, 2 nemzetközi kupa és egy válogatott mérkőzés szerepelt. Nevekkel, összegekkel és játékosokkal. Akkor azt mondta nekem, hogy a sztoriért 1 millió forintot kér a Nemzeti Sporttól, másrészt bosszút akart állni egy korábban Cottbusban futballozó magyar válogatott labdarúgón. Hogy ne jöjjek vissza üres kézzel, kértem, hogy írjon valami kis szinopszist, hát csinált egy 6 oldalas vázlatot, amelyben neveket, eseményeket, összefüggéseket, találkozóhelyeket, pénzösszegeket, repülőgép járatszámokat írt le, hogy legalábbis ezzel tudjam bizonyítani itt, ha visszajövök Magyarországra, a szerkesztőségbe az, hogy egyrészt hol jártam és milyen információkat kaptam. Visszaérve nagy lelkesen közöltem az akkori főszerkesztővel, hogy hol jártam, mit csináltam, és akkor egyből elkezdtük vizsgálni annak a lehetőségét, hogy mennyire bizonyíthatóak a Karesz által említett események, és elálltunk az üzlettől, így nem lett semmi. Így aztán nem is került hozzám az a füzet, amelyben a 30 mérkőzést és annak körülményei dokumentálva voltak. A kapcsolat azonban megszakadt. Karesz 2004-ben eltűnt. Sem a címén, sem a telefonszámán nem lehetett többet elérni. Én kezdtem szépen leinformálni azokat az eseményeket, ilyen oknyomozó újságíróként, amelyekről beszélt, és szép fokozatosan rájöttem, hogy a történetek igazak. 2012 tavaszán azonban köszönhetően a Google-nek és néhány újságíró barátunknak úgy tűnt, sikerült Karesz nyomára akadnunk. Egy Karesz nevű fickó, aki beszél magyarul is, egy ilyen idősebb, ilyen 50 körüli, nem hallottál róla? Hova megyünk most? A Vajdaságba, ahol 8 évvel ezelőtt jártam először és utoljára, akkor azt hittem utoljára, és nagy izgalommal ültem be az autóba. Ha jól látom, akkor olyanok vannak írva, hogy Rácalmás, Seregélyes, az mit jelent? És Albertirsa. Albertirsa. 3 olyan település, ahol a labdarúgók élnek, és ott üzleti tárgyalások folytak. Ja, értem. Én természetesen tudom, hogy kik élnek ezeken a településeken. Kezét csokon! Elnézést, egy híres focistát keresünk, aki itt lakik Seregélyesen. Az ki? Az ki? Az a kérdés. Nem ismernek egy híres focistát? Híres focista volt a... És akkor ott lényegében mindent, vagy nagyon fontos információkat elmondott? Igen. Ott tudtam meg, hogy milyen a szervezet, hogy ő abban a szervezetben milyen lépcsőfokon van, és ott tudtam meg azt, hogy mennyi mindenkit ismer Magyarországon. Ott szembesültem azzal, hogy nem csak labdarúgók lehetnek érintettek ebben az ügyben, hanem például egy újságíró kollégám. 99-ben kezdődött el az egész szervezés Szegeden keresztül? Azt nem mondta, hogy Szeged, de azt mondta, igen, hogy 99-ben. Ez már az én kutakodásaim során derült ki, amikor próbáltam leinformálni ezt a szemét, és akkor nekem elmondták, hogy az a Karesz kihez kapcsolódott. Összesen 60 név pörgött. Igen. Ő annyit említett, hogy 60 név. Te meglepődtél, mikor hallgattad a neveket? Ó, nagyon. Hazajöttem a szerkesztőségbe, és akkor ezt elmondtam, felhívtam a
barátom, vagy kollégáim figyelmét, hogy nagyon fájdalmas. Készítsük fel a lelkünket arra, hogy itt nagyon fájdalmas dolgok következhetnek, mert olyan embereknek a nevével találkoztam, akik egyrészt érzelmileg közel állnak hozzám, és akikről szerintem soha nem gondolná az ember, hogy ilyenben benne vannak. Mindjárt ott vagy úgy néz ki, hogy megtaláltuk a régóta vágyva vágyott, keresett emberedet. Mit szólsz, mit fogsz tőle kérdezni? Hát tele vagyok izgalommal, feszültséggel. Mindenképpen megkérdezem majd tőle, hogy gondolta-e azt, hogy ideig folyulnak az események, hogy igaz nem 60 játékos, de már 31 gyanúsítottja van az ügynek. Ő az. Jó napot! Vajda György vagyok. Emlékszel rám? Hogy? Szervusz. De mehetünk? Bejöhetünk. Futballügybe jöttem. Vendégeim vannak. Óha. Jaj. Karcsi, visszajövünk később, úgyis. Visszajövünk egy óra múlva? Nem hittem volna. Jó, hát mondhatta volna azt is, hogy soha életemben nem. És ismeri, tudja az eseményeket, figyeli. Most hittél nekem az elején egyébként? Végig. Igen? Persze. Én abban bízok most, gyerekek, hogy azt kellene elérnünk, hogy azt a kockás füzetet, amit nekem mutatott, igen, azt lássátok ti is. Igen. Kapjuk meg. Igen. Tudjuk elvinni Magyarországra. Te úgy éltél 6-7 évet, hogy már lassan magad is kételkedtél magadba? Hát persze. Mert ugye ott mindenki mondta, hogy nem igaz, kitaláció, ne hülyéskedj. Odaálltam az egyik szereplőhöz, a Karesz által említett egyik játékos, és 4 szem közt beszéltem, és elmeséltem, hogy mit hallottam rólad. És Gyuri, te hiszel, tehát elhiszel ezt? Hát onnan, hát ha te mondod, akkor nem. Gyerekem életére esküszöm, hogy nem. Tehát volt olyan, aki azt mondta, hogy a gyerek életére esküszik, hogy nem. Persze, és azóta meg ő beismerő vallomást tett. Azóta beismerő vallomást tett. Hogyha vissza tudom pörgetni az egészet, hogy hívják, én azt hiszem, a Gyuritól indult az egész. Újságról van az, ugye? Igen. Ő szervezte be szerintem a is, meg a Pistát, hogy valójában a zenész urat kiszervezte be, azt nem tudom. De mit mondott az újságíró, hogy... Még tudja szervezni, hogy még lehessen játszani egy mérkőzést, hogyha nekünk megfelel azért még ez az összegé, hogy ő hozta a meg ő hozta a Pistát is. Tehát egy meccs az olyan 20 és 30 ezer márka környékén. Igen. Márka vagy euró? Márka. Tehát egy ilyen meccs 30-szoros szorzóval dolgozott. Minimum. Önök keresték meg a játékosokat? Volt az is, hogy a játékosok keresték a szervezetet. Minden csapatból volt 3-4 játékos, néha 5. Játékvezető? Ja, bírók. Hát a játékvezetők, volt a beográdi mérkőzés, ami úgy beszéltük meg, hogy döntetlen lesz. Az lett? Az lett. Pauk játszott, Szaloniki játszott a visszavágó mérkőzést, oda-haza nyertek, és akkor biztosra kellett, hogy hívják volni, hogy tovább jutnak. Paukra kellett válni, és ebben hogy segített a bíró ebben? Hát úgy, hogy legalább korrektan bíráskodik, úgyhogy Pauknak az is elég volt, hogy korrektan bíráskodjon. De azért a korrektségére elfogadta a pénzt? Korrektségére elfogadott 10 000 volt. Bárkit meg lehetett venni? Nem. Volt olyan is, akit nem. Elmentünk direkt a játékoshoz a lakására, nyíltan megmondta, hogy ő nem fogja csinálni, és nem is csinálja. Ez a bűnszervezet megkeresett majdnem 60 játékost, mindent kiigent mondott, egyedül ön mondott nemet. Tehát a praxisukban 2001 és 2005 között voltak Magyarországon,
A praxisukban egyedül ön volt az, aki udvariasan ajtót mutatott nekik. Megfogadtam, hogy én nem fogok nyilatkozni senkinek. 3 csapat biztosan volt benne, hogy hívják. Ez melyik az a 3? Az MTK, Ferencváros, még a Debrecen. Ha Pesten voltak, hol volt a központ? Hát a Koronában. De a Koronában szoktak megszállni. Így van. És azok a beszélgetések, meg pénzátadások, azok... Central Caféban leginkább. Ez hol van Pesten? Hát az Erzsébet Hoteltól mennyire 50 méteres sarkon. És akkor megbeszéltek egy találkozót. Így van. És akkor leültek, és akkor mondjuk egy keddi napon megbeszélték, hogy mi lesz a fordulón a hétvégén a meccsek. Így van. Hogy milyen meccsek vannak benne. Így van. És akkor megbeszélték az összeget. Az összeget is. És a játékosokkal meg lett ez beszélve, hogy mind személyesen jelenjen meg. Nem az csak, hogy a közvetítő mondja, hogy ennyi játékos van, és a végén, hogy hívják, ő azt mondja, hogy van benne 5, és a végén csak 2 szervez be, akkor mi van? És hány focista volt érintve? Hát, cirka 60. 60 játékos, aki a magyar bajnokságban játszott. Volt ebben román is, volt ebben horvát is, volt ebben bosnyák is. Volt, hogy a válogatott is szóba került. A válogatott szinte hányan voltak? Szintén 3-4-en meg tudtak így mérkőzést csinálni. Játékosokról beszéltél, hogy 60 érintettje lett. A magyar edzők közül tudhatott-e valaki? Említetted azt, hogy volt olyan magyar csapat, aki talán bajnokságot is ennek köszönheti. A fogadási csalás sorozatnak. Hát volt legalább 5-6 mérkőzés, amin garantáltunk nekik, hogy győznek. Melyik csapat volt az? Az a bajnokok voltak. Nem féltek, hogy lepleződnek? Nem is gondolt az ember. Telefonok? Nem féltek, hogy lehallgatják? Cserélték a telefonot? Nem. Én a fix telefonomról beszéltem. A Karcsi nézőnek a telefonszámunk, egy csomó telefonszám is van ott. Itt vannak a... Emlékszel erre? Ott vannak a telefonszámok, meg minden? Itt vannak a telefonszámok, minden. Itt a telefonszámok. Itt egy durva. Mert ez itt vannak. A neveket, keresztneveket. Leírtad nekem azt a 6-os kötést, emlékszel rá? Tudom, 5-0-ás meccsen, amikor még 5 gól is volt. Ott voltál meccsen, emlékszel? Már esélyt rá? Nem, hogy öngól volt, az 4 öngól. Nem, egy volt csak öngól. Ja, az rendben van, de olyanok voltak, már azt ne is volt, már... Ja, az már majdnem a öngól, igen. Miért szakadt meg 2005-ben? Horvátok kiváltak, és akkor pénzes emberek nélkül nem lehetett csinálni. Megvan-e még a kockás füzetet? Odaadtam a horvátot. Ne beszélj. Odaadtam a horvátot. És a horvátok használták egyébként? Nem tudom. De ez egy ilyen saját könyvelés volt? Ez olyan volt. Amiben mik voltak benne? Hát nevek, telefonok, összegek, helyek. Játékosok nevei? Így van, pontosan. És ezek magyar foci meccsek voltak? Így van, pontosan. És ez egy évnek a jegyzőkönyve volt? Nem, ez az összesnek. Az összes? 2002-től 2005-ig. Tehát 2002 és 2005 között így foglalkozott tolmácsolással. Így van, így van. Miért volt erre szükség, hogy ezt az egészet kockás füzeten vezesse? Hát, hogyha véletlenül valaki megkérdezi, hogy hova tetted, kinek adtam oda pénzt, vagy mi volt, vagy hogy volt, akkor én megmutatom. Nem az én pénzem. És volt, hogy megkérdezték? Szükség volt erre a kockás füzetre? Hát hogy hívják, hogy megkérdezték, hogy mennyi volt a kétségem, majd hívják. Volt az a 2 mérkőzés, ami nemzetközi kupa meccs volt, az melyik 2? Dunafer, ahogy hívják, visszavágója a Dunafernek a ciprusiakkal, kellett győzni, ahogy hívjáknak, a ciprusi csapatnak. Meg lettek keresve játékosok, és akkor így a játékvezetőben, a makedón játékvezető is.
Mennyit kaptak a játékosok, mondjuk fejenként? Az összes 120 000. Hány játékos volt benne? 4. Kapus nem volt benne? Jobb külső, egy középhátvéd, egy középpályás, meg egy visszavont csatár. És amikor ment a meccs, se tudta, hogy mennyi lesz a vége? Azt nem tudtam, de tudtam, hogy kigyőz. És volt egy másik kupameccs, a Manchester Zalaegerszeg. Így van. Ez a visszavágó, mi volt a tét? Hát minimum 4 gólnak kell lenni. De a Beckhamet nehéz volt megvenni? Nem tudom, hogy megbírtok-e volna venni. Hány magyar játékos volt ebbe benne? Hát ebbe legalább 4. Épp a Tamáséknál meséltem, visszamentem ugye Pestre, és úgy néztek rá a kollégák, hogy hát én biztos, hogy ezt kitaláltam, ez nem igaz, és elkezdtem leinformálni, amiket te nekem mondtál, kezdtem úgy kutakodni a maga módján. És emlékeztem arra, hogy te mondtad, hogy írtál egy levelet a mielőtt engem megkerestél. Senki nem akart emlékezni semmire. Ön hogyan látja, hogy nagyon sok csapatban megfordult, válogatott volt, sokat látott, viszonylag ismert focista. Tessék? Mert hogy elhangzott az ön neve, és mások említették az ön nevét. Úgy tettek Magyarországon 2009-ig, mint hogy semmi nem történt. Sok emberről nem tudtam elképzelni, de mondtál egy nevet, aki különösen fájdalmas, és nem is tudtam volna róla elképzelni. Védőjét említettel, a válogatottban is látszott. Hát ő mit követett el? Hát ő benne volt abban a mérkőzésben a horvátok ellen. Magyarország horvátok. 2-0-nak kellett menni. Nem kellett menni, hanem csak 2 gól különbséget kellett. Handicap mérkőzés. Öngól. Ha jól láttam, Dárdai Pali lába ért bele utoljára. Le is pacsiznak vele a horvátok. Na nézzük csak. Azt a mindenit neki. Igen, Dárdai Pali. A lába ért hozzá szerencsétlenül. Szomorú valóság, a 13. percben 1-0-ra vezet Horvátország. És mindig azoknak kell a maximumot kihozniuk magukból, akik a pályán vannak. Király Gábor is ezt igyekszik most elérni. Heves gesztusokkal. Horvát szabadrúgás a 24. percben, akkor amikor a vendégek vezetnek 1-0-ra. Ez is veszélyes. Már nem 1-0-ra vezetnek, hanem 2-0-ra. Niko Kovács a gólszerző. 10 percenként kapunk 1 gólt. Ez így nem lesz túl jó. Ráadásul mind a 2 standard játékszituációval, ugye 2 oldalszabadrúgás után, amit elvileg azért a legkönnyebb lenne hárítani. Déjà vu van, de nem szerettem volna ezt mondani. Szereti a futballt. Játékért szereti. És nem szégyeli, hogy ebbe benne volt? A karrierek mentek itt tönkre, gondolom, hogy hívják. Lehetnek edzőknek is, hogy hívják, gyönyörű szépen a csapat, hogy hívják. Én nem tudom. Benne volt abban, hogy ezeket elcsalják? Nem szégyenkezik az ember, mit szégyenkezem, hogy hívják. Gyurit nagyon meghatódott azért, mert 8 éve ezt üldözöd, és most végre kiderült az igazság. Ja. Hogy nem vagyok hülye, nem vagyok. Nem én találtam ki a történetet. Karesz nagyon sok titkot árult el a rendszer működéséről. Csapatok, játékosok, mérkőzések, megbeszélt eredmények és számos konkrétum hangzott el a több órás beszélgetésen. A csalások pontos könyvelését a kockás füzet rejti.